nagynak! Ennek a nagynak, mert azt eltolott, mint a szar! Hát ez kajakból! És kajak jó lesz a buszoknak! Széttörött a fa. Ne menj neki többször! Az oldalával, gyere! Ne állítsd le! Következik! Én. Pékám volt a leggyorsabb. Engedj! Nem találtam a rökit. Nem azt lájtad, ne semmi! Összeget takarítanom itt akkor, baszki! És kenget.